Hölgyeim és uraim, ma este két ragyogó tehetségű fiatal művésznőt köszönhetünk a Szarvasi Vízi Színház színpadán. Együtt is, de külön-külön is már számtalan szép estét okoztak önöknek. Néhány gondolatot mégis szeretnék róluk elmondani, hiszen nyilván sokan újra nézik meg most őket, de jó néhányan vannak, akik eddig még nem találkoztak velük. Bányai Ágotát, a Békés-megyei Jókai Színház fiatal színésznőjét már színiskolás évei alatt is számos szerepben láthatta a megyei közönség a teátrum színpadán. Az elmúlt évadban Plautus 70-kedőjében és a Koromszínházi gigaprodukcióban, a Lamancsa lovagjában is színpadra lépett. Az Edith és Málen egyik szereplőjeként 2010-ben a legjobb előadás díját hozhatta haza többet magával a Vigalda fesztiválról. Vendége ma este Liszi Melinda lesz, aki 2 évvel ezelőtt végezte el a Békés-megyei Jókai Színház aktív közreműködésével fenntartott fiatal színházművészeti iskolát, és azóta is elragadó alakításokkal örvendezteti meg a közönséget. Emellett természetesen gyakori vendégszereplője a különböző kulturális rendezvényeknek szerte Békés-megyében. A két fiatal művész, akiken mondottam, már többször találkozhattunk a Vers a víz fölött programjain, ma este Kosztolányi Dezső életművébe enged bepillantást, akinek alkotóvilágát ekként jellemzi az utókor. Ha a nyugat hívei rajongtak Adyért és mélységesen tisztelték Babits Mihályt, akkor Kosztolányi volt az, akit szerettek. Őszinte és szeretetre méltó. Verseit és prózáit olvasva egyaránt úgy érezzük, mintha a legbizalmasabb titkaiba avatna be minket. Stílusa pontos, érzékletes és takarékos. Verseivel sokat ad a szépségre, dallamosságra. Különösen prózájában érezzük közvetlennek és természetesnek. Elbeszélései, újságcikkei ma is úgy hatnak, mintha közvetlenül az olvasóhoz beszélnek. Verseinek stílusa más. Költeményének nagy része inkább elkápráztat és gyönyörködtet a ritmusával, a szavak szép hangzásával, festői képeivel, hangulatával. Sok verse van azonban, amelynek nem csupán a dallamosság adja a legfőbb értékét, hanem a gondolat ereje is. Fogadják nagyon sok szeretettel Bányai Ágotát és Liszi Melindát. Jó estét kívánok! Nagyon jó érzés látni, hogy ilyen sokan eljöttek. Köszönjük szépen! Egy pár szót mondanék Melinda, Kosztolányi Dezső és jó magam kapcsolatáról. Mind a hárman vajdasági származásúak vagyunk. Melinda éppen szabadkai is, mint ahogy ez a drága jó költő is ott született. Úgyhogy mind a ketten elég mélyen kapcsolódunk hozzá, és nagyon-nagyon szeretjük a verseit. Megpróbálunk a mai este folyamán nem csak verseket megmutatni önöknek. Fogadják, kérem, szeretettel. Átkozott élet, mely elém hozott téged, hogy attól rabolj, akinek úgy sincs semmije. Pedig tudtam mindig, hogy nem szabad hinni semmit, senkinek, semmikor, és most itt vagyok. Míg a te utadon jártam, álmaimat láttam, sámítottam egyre magamat. Abban hittem, amit várok, s mindaz, amit látok, megmutatja most az igazat. Már csak gyűlöletet érzek, és megátkozlak téged, elátkozom minden szavadat. Nálom a kolatú házak, körfolyósok, vágyak, benneteket hívlak, tanulat. Jó estét, nyár, jó estét, szerelem. És akárhol is járjál, iszonyatot lássál, és nem menekülj tőle sohasem. Igen, elátkozlak téged, hogy eljöjjenek érted, harangszava küldjön utadra. Nál uvakolatú házak, körfolyósok, vágyak, benneteket hívlak, tanulat. Mondd, mit ír az ember, a napi 40-esből él. Isten hallgassa meg végül átkomat, és küldjön el egy angyalt, egy halálhozó angyalt, hogy pusztítsa el végül álmodat, és nem futhatsz előre, és nem menekülsz tőle, átokálja minden utadat. Már lovakollatú házak, körfolyósok vágyak, benneteket hívnak tanulnak! Én öngyilkos leszek, mondom kesergőn. Csak nézzen rám valaki görbe szemmel. Úgy felkötöm magam a városerdőn, vagy revolverrel, mint sok más nagy ember. Na, akkor aztán sírhatnak miattam. Leragadt szemmel, sárgán, mélyen alszom, rózsák között kék fátyolokban arcom, s ha hívnak is, nem szólok soha többé. Az ostorom, csigám, örökli öcskös. A bélyegkönyvet valami közömbös. A kis színházam, a kicsi húgom, vagy egy paraszt fiúcska, mit tudom? Úgy elmegyek, hogy aztán sose látnak. Csak kis kabátom kérdi reggel, hol van? Úgy itt hagyom ezt az egész világot, amelybe annyit csalódtam. Szegény fiú, mondják majd hangtalan. Egy pici angyal felrepült az égbe, és egyszerre roppant sajnálom magam, és én is szepegve suttogom. Szegényke! Oly jó ébredni! Oly jó ébredni! Álmom messze szédül, és a tegnapi szobát már láthatom, ha fuldokolva az álomvizéből, a paplanomra nyújtom a karom. Ez itt a part már. Ah, de szép volt az ébredés csiklandozva tétován. A mosdótában a közeli ég volt, a zongorázás a másik szobán. Tündéri reggel. A sötét szalomba apuska zongorázik andalogva. Ez Mendelssohn. Álombeli ködök. Úgy hallgatom az ajtó hasadékán, s állok a hangok közt kisingben némán, mint hajnali gyöngyvirágok között. Szegény anyám csak egy dalt zongorázik. Egy árvadalt. Azt veregeti folyton, és megbicsaklik elefántcsont ujja a fekete-fehér elefántcsonton. És elfelejti. Próbálgatja egyre, és szállni vágy, mint vérző sasahegyre. Mert szállni tudna. Szállni és röpülni. De visszahúzza újra ezer emlék. Ez zongorázta kislány korában, s mikor apuskával egymást szerették. Ezt próbálgatta, amikor születtem, és megtanulta, elfeledte csendben. Jaj, mennyi vágy van benne! Hosszú évek. Egy szürke dalban egy szent, szürke élet. Hogy össze nem rogy a szobánk alatta, hogy össze nem rogy menten, aki hallja. E dalban az ő ifjúsága halt el, s a semmiségbe hervat vissza, mint ő. Koppog, koppog a rossz vidéki valcer, és fáj, és mély, mint egy Chopin keringő. Akár csak egy kormos szénégető, fekete az apám, és szigorú. Nem csókol meg. Soha se nevető. A homlokán titokzatos ború. Miért nem beszél? Mi szótlanul eszünk, s ő fölkel, és a csillagokba turkál egy hosszú csővel a temetőútnál, de sosem mutat csillagot nekünk. Csak nézem őt. Körötte 100 csoda. Korongok, mérgek, kémszerek pora. Olyan tudós, erős. Akár az Isten. Ha nála aluszom, és a homályon lidérceket idézek, szinte várom, mikor zörget rablókéz a kilincsen, hogy összetörje, és vadul lelője. Úgy szeretem, és félek vacogva tőle. És félek, hogy egyszer a fegyverével ennem koponyáját locsantja széjjel. Vagy elmegy innen, nem jön sose vissza, s vérben, halálban omlik el a titka. ha elmarad, virrasztva sírok éjjel. Ilyenkor kimegyek. Az udvar alján kell az új hold. Oly víznám, furcsa, halvány. Olyan, mint egy arcél. Oly hallgatag, akár apám kemény és sárga arca egy fekete kemény kalap alatt. Menj, kisgyerek! Most vége ennek is. Menj, drága gyermek! Édes kisfiam! A te útad a végtelenbe visz, de én előttem már a semmi van. A semmiség. Még egy-néhány merész év, aztán a férfikor, és a sárga vénség. Menj, édesem! Bocsáss meg a dalosnak, ki mostan a színpadra kényszerít. Menj budapesti bús redakcióba, némán takart föl szóló sebeit. Menj a New Yorkba, a kávéházi márvány ravatalán tanulj újra meghalni. Irigy szemek keresztüze közé menj, hadd nézzék benned, mi az irodalmi. Menj és panaszkodj, hogy az vitt piacra, ki tégedet legjobban szeretett. És kirabolva tiszta kis koporsód, most kinyitotta halott szemedet. Mondd, árva vagy, és most lettél legárvább. Picike koldos a földkerekén. Mezítelenül születtél, meztelen mész. Menj. Menj, szegény.